Egy. Sziasztok! Én Patya vagyok, és itt van velünk D4NXD is. Azaz, Dani. Hát igazság szerint egy szerver bemutató lesz, és hát a neve Hunecraft, az IP az alábbiakban, majd a link leírásában leírjuk, de hát ne is fogyjuk a szót, szerintem mutassuk is be ezt a szervert. Hát ez itt a spawn. Itt egy csaló, aki biztos, hogy... Mindjárt itt egy csaló, aki biztos, hogy nem Bence 711Q. Ott a mozi, ki van írva egy Cinema. Igazából... Hát sokfajta ilyen admin van, elég sok admin van. Lesz ilyen helper verseny is, habár szerintem az is jó lesz. De jó, ez itt valami. Hát például vannak warpok is, TP nincsen, de ezt tényleg nem értem miért. Szóval jó van. Spawn van. A sima tagot azt lilával jelzi, az admint azt pirossal gondolom rájöttetek. Az ilyen újabb játékosokat sárgával. Akik még nincsenek még ő tagként beregisztrálva. Na akkor így. Itt egy kis tó, stb. McDonald's is van. Tehát, hát igen, van itt minden. De elég szép ahhoz képest. Hogy igazából valamennyire laggos. Hát igen, az elég nem volt ilyen laggos. Egyáltalán nem laggos, csak valami most lett is. Szerintem gyere erre, Patrik. Merre? Igazából megkülönböztessetek bennünket. Én D4 vagyok, és ő Patya. Igen, tudom, hogy nekem általában skinem szokott lenni, csak hát a magyar Minecraftom nem kíván elindulni. Hiába töltögetem le újra és újra és újra, szar se érek vele. Itt például van egy egész kis barátságos ilyen kis tavacska. Egy park. És egy híd is van. Bár ami azt súgja, szerintem ezt a mapot inkább betették, mintsem, hogy ők maguk csinálták, vagy mondjuk átszerkesztették, de az alap az szerintem egy tök másik map volt. Szerintem végül is betették, de viszont ők is elég sokat csináltak. Igen. Az egész mapban benne van az ő kezük munkája is. Végülis az a lényeg, hogy szép meg minden. Igen. Amúgy az adminok egész rendesek, meg minden. Tehát szerintem nagyjából be is mutattuk ezt a szervert, nem tudom még mit kéne bemutatni hozzá, de mindegy, ez van. Sziasztok! Hotel. Hát bár igazából szerintem nem használják. Akkor állítsuk a videót. Hát nem tudom. Na jó, szerintem állítsuk le a videót, be is mutattuk. Köbben ennyi a szaró. Na csá. Hát igen, hellóztok.